Sziasztok! Megnézzük, mi a helyzet a szeretett személyetekkel. Mi történt vele az elmúlt napokban? Fejlődött-e, változott-e, alakult-e a helyzet körülötte vagy vele? Legutóbb elég jól volt, mármint a helyzet az elég jól nézett ki, de most megnézzük, hogy ugyanez jön-e, és hogy mi történt azóta. Nos, akkor kezdjünk is neki. Lássuk, hogy mi a helyzet vele, milyen körülményei vannak, ő hogyan éli meg jelenleg a mindennapjait, ez a szeretett személy, erre vagyunk kíváncsiak. Mit tudhatunk meg róla most? Mi az, amit megtudhatunk róla most? Úgy látom, hogy kitartóan néz a semmibe, kitartóan azt éli meg, hogy ürességet tulajdonképpen, kitartóan egy üresség állapotát éli, ahol tele van félelemmel az miatt, hogy hogyan alakulnak a dolgok, hogyan intézze ő továbbra is az életét, a családja, illetve a környezete körül, és olyan, mintha itt a tudata leghátulján valahol megjelenne egy olyan személy, aki számára kedves, de mégis azt éli, hogy szomorú. Vagy pedig ő maga nézi, vagy éli meg mindezt a helyzetet, ezt szomorúsággal, amire van is oka, hogyha ilyen ürességbe tekint már jó ideje, és nincs meg hozzá a bátorsága, hogy ebbe jobban elmélyedjen. Na de akkor megkérdezzük itt, hogy mit jelent itt a kevés pénz, mi az az üresség, mi az, amit ő úgy lát, hogy ez üres, kiürült. Hát amit ürességként élő meg, az egy lelki jólét. Tulajdonképpen azt mondhatom, hogy az ürességet belül érzi. A belsejében éli meg azt, hogy nem tudja ki ő, nem tudja miért van itt. Ilyen, talán ezt nevezném én a lélek sötét éjszakájához vezető útnak, mert egyelőre nem látszik, hogy azt éli át, de az biztos, hogy most már ilyen mélységekben kezdi magát figyelni és érezni, hogy nincsen lelki öröm az életében, és a féltékenységre is kérek, hogy mi az a félelem? Mi az a félelem itt az ő jelenlegi helyzetében? Mitől fél ő? Úgy tűnik fél attól, hogyha ő az önállóságot választja, vagy a kívülállóságot választja, és követi mondjuk a vágyait, és ennek eredményeképpen jön létre ez a kívülállóság, vagy az önállóság, akkor ez őt tulajdonképpen magányra is ítéli, és ettől fél ő, hogy kirekeszti saját magát, bár a félelmeinél, amikor kiraktam az utazást, akkor egyáltalán a mozgástól fél, tehát hogy ő kimozduljon onnan, ahol van, tehát hogy ő változtasson, a változtatástól, igen, ez volt, ami jött. A változtatástól fél valójában, amit, hát lássuk be, bárkivel megtörténik, hogy amikor változtatnia kell, akkor nagyon nehezére esik. Főleg mondjuk, akik eléggé földjegy, vagy eléggé domináns a földjegy a születésekor, akkor azoknál ez különösen nehéz. A változtatás, tehát ha ilyen fix jegyekben vannak a bolygói, vagy
dominancia, akkor is nagyon-nagyon nehezen mozdul ki, és mondjuk igazából ezzel szembe menni, ahhoz nagyon nagy lelki erő kell, és látjuk, nincs neki. Mert pontosan ez a problémája, hogy rájött végre, hogy nincs lelki ereje, hogy nincs semmi, amitől ő jól érezné magát, mármint a lélek szintjén, és emiatt aztán a változtatástól is fél, illetve nem tudja eldönteni, hogy most merje a vágyait követni, vagy sem. És akkor még a házra kérnék szépen, hogy mit jelent itt a ház az ő jelenlegi helyzetében. Bizony, két eset lehetséges. Ugye, hogyha jelenleg párkapcsolatban van, akkor annak a kapcsolatnak az érzelmi töltöttségét szemléli, illetve annak a hiányát, vagy annak az állapotán mereng, azt vizsgálgatja, vagy a másik eset, ami lehetséges, hogy azt vizsgálja, miközben ő így magába fordul, és ő ilyen remete üzemmódban van a saját környezetében, hogy az érzelem az mennyire képes biztosítani valakinek egy tartós kapcsolatot. Tehát, hogy itt az mutatkozik, hogy ő valóban egy ilyen merengő időszakát éli meg, amiben minden előjön. Tehát itt egyértelműen ez a mélységek, a lélek mélységeit járja ő be, és feltételezem, hogy szenved, bár ezt így egyelőre csak a szomorúság mutatja, de akkor erre kérünk még, hogy a szomorúságra, hogy mit tudhatunk meg. Igen, újra és újra feltör benne a belső küzdelem ezekkel a gondolatokkal, érzésekkel, amiket ő átél, amik így a kutakodás során előjönnek, és ez nem kellemes, ezt nagyon-nagyon nehezen éli meg, nagyon sok nehézség árán, viszont azt látom, hogy ezt neki muszáj megcsinálnia, muszáj keresztül mennie, ahogy legtöbbünknek is muszáj, csak van, aki hamarabb, van, akinek hamarabb feltűnik, hogy ezzel feladata van, és nem várja meg, hogy ilyen nehéz helyzetbe, vagy ilyen mélységre jusson, és vannak mások, akik meg nagyon sokáig tolják el maguktól, és odázzák el ezeket a szembesüléseket, és akkor, amikor pedig már nem lehet kikerülni, akkor viszont ilyen nagyon fájdalmas dologként élik meg. És igen, tehát ez így most neki nagyon nehéz. Hát jó, szóval azt látjuk, hogy ő nagyon nehéz szituációban van most, legalábbis az ő szemszögéből, de akkor megnézzük azt, hogy veled kapcsolatban, hogy ő hogyan gondolkodik, a nézővel kapcsolatban ez a szeretett személy hogyan gondolkodik, mit gondol, hogyha a nézőre gondol, mit gondol róla. Erre kérnénk szépen, hogy mit gondol most róla, hogyha ez a szeretett személy a nézőre gondol. Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban? Hát határtalan vágyat érez, az biztos, vagy gondol, tehát érezni lehet a vágyat. Tehát amikor rád gondol, akkor rögtön kíséri a vágy is, az utánad való vágyakozás. És egy kapcsolat is rögtön beugrik neki a gondolataiba. Valószínűleg, hogy a veled való kapcsolata az milyen lenne, hogyha tartós lenne, együtt lennétek,
és az milyen csodás ajándék is lenne a számára, hogyha ez megvalósulna. És tulajdonképpen ez nagyon pozitív, legalábbis szerintem, hogy itt a gondolataiban már mint cselekvés jelenik meg, így az utazással ez, hogy a kapcsolat ajándékként jelenik meg, hogyha ez megvalósul. És ez nem csak elméleti síkon, hanem olyan gondolatként, hogy hogyan valósítható meg, tehát már a konkrét megvalósítási terven dolgozik, és nem csak ábrán szintjén. Igen, ez a különbség. Jó, és akkor megnézzük, hogy akkor mit jelent itt a vágyakozás, mire vágyik veled kapcsolatban. Mi az, amire vágyik veled kapcsolatban? Hát reménykedik benne, hogy a mély és tiszta szeretet érzését azt kölcsönösen meg tudjátok egymásnak ígérni, kölcsönösen meg tudjátok együtt élni, és erre vágyik, és nem csak a testi együttlétre, hanem itt valóban mély érzéseket látok, amire ő igazából veled kapcsolatban vágyik. És, mint mondtam, azért ez már nagyon jó, tehát neki ez már gondolati szinten van, nem a tudat alatt, ahol el van rejtve, még csak nem is csak az érzéseknél, hanem ezen már, mint cselekvést megelőző gondolati síkon ezzel úgy foglalkozik. A házasságra is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Mint mondtam az előbb, tehát hogyha lehetne köztetek, vagy lenne köztetek egy ilyen tartós kapcsolat, azon gondolkodik, hogy az milyen nagyon nagy ajándék lenne, hiszen itten megjelent a sors, mármint a szerencselapja, az, hogy a hétköznapok csodásak lehetnének, és megjelent élte, tehát ettől jobban nem fejezhetnék ki a lapok, hogy ő valójában tényleg arra gondol, amit az előbb mondtam. De akkor mit jelent itt ez az utazás, hogy mi akadályozza meg őt abban, hogy tényleg meg is tegye ezeket, vagy pedig hol tart a gondolatban a cselekvés gondolatához? Hát, és akkor ebből látszik, hogy jelenleg ugye nem vagytok együtt, távolságban köztetek, amit le kellene győzni, de ahhoz nagyon nagy változásra lenne szüksége, és ahogy az előbb láttuk, az ő félelmeit, ami már jó régóta benne van, ezeket a nagyon erős félelmeket kellene neki legyőzni, átalakítani, és ezek azok, ami jelenleg őt megakadályozzák abban, hogy ő lépést tegyen ebbe az irányba, amit itt ez a két sor vagy oszlopnyi lap mutat, mert azok azt mutatják, hogy ő már hogy készen áll arra érzelmi szinten, hogy ti együtt legyetek, de még azért vannak nehézségei. Hát lássuk akkor, hogy érzésekben még milyen érzései vannak veled kapcsolatban, mert itt látszik, hogy ő már gondolati szinten nagyon sokat foglalkozik kettőtökkel, de akkor milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatban, milyen érzései vannak, a szeretett személynek a néző iránt, milyen érzései vannak, mit érez iránta, mit érez.
Mit érez irántad? Na ugye itt az érzéseknél egészen más jellegű lapok jönnek ki. Hát bizony, mert ez szerintem igazából a félelemhez köthető, azok nyilvánulnak itt meg most. Tehát, hogy elsősorban maga mögött kellene hagyni minden olyan gondolatot, ami az újdonságtól tántorítja őt el. Tehát ezeket kellene. Aztán középpontban ott van az özvegy férfi, ami nálam ebben a kirakásban tulajdonképpen egy remete üzemmódot, egy remete állapotot mutat, amikor is nagyon elgondolkodó, de ilyen bölcsen elgondol, tehát nem a bambulós fajta elgondolkodás, amikor teljesen értelmetlenül csak az időt tölti az ember a gondolataival, vagy valamikor csak úgy, hát így körbe-körbe járnak a gondolatai. Nem, ez nem az a fajta gondolatnak érzem én, hanem inkább azt a fajtát, amikor úgy bölcsességgel átgondolja, hogy mi az, amit, mi ez a helyzet, mit lehet ebbe tenni, honnan jön, hova megy, hová tart ez az állapot. És tulajdonképpen itt afelé néz, a befelé fordulásában, hogy hogyan lehetne ezt a köztetek lévő távolságot megszüntetni. És itt megint ez a cselekvő gondolkodás jön, hogy amit az elsőnél is láttunk, hogy ott is az nyilvánult meg, hogy ő nem csak egyszerűen gondolkodik, hogy, mint mondtam, olyan értelmetlenül, vagy csak időtöltésként, hanem valami konkrétat akar, tehát vannak tervei már, még ha ki nem mondott tervei vannak akkor is, de olyan, mint hogyha így, tehát ezzel, hogy itt azt mondja, hogy a távolságot szűnjön már meg, ezen mennek a gondolatai. A tolvajra kérnék szépen, hogy mi az, amit szeretne elsősorban még megszüntetni. Hát amit szeretne így eltüntetni végre az, hogy azon sokat gondolkodik, hogy ezt a túl sok gondolkodást szeretné úgymond már felhagyni vele, abba hagyni, mert már rájött arra, hogy igazából a gondolkodással nem tud előbbre jutni, és egy cselekvő magatartást kellene felvennie. Nagyon erről szól ez az egész kirakás, hogy itt már valamit tenni akar, és hogy kifejezze az érzéseit, hogy hangot adjon neki valamilyen módon. Nem biztos, hogy konkrétan odaáll ellétek, és azt mondja, hogy mennyire szeret titeket, nem biztos, hogy ilyen módon lehet, hogy valamilyen más módon lehet, hogy valami közös jellel, vagy olyan közös jelzéssel, amit csak ti ketten értetek, vagy valami nagyon kellemesre emlékeztet benneteket, tehát valahogy ilyen módon. De persze az is lehetséges, hogy egyeseknél fogja magát, és akkor egyszerűen csak azt mondja, hogy hát ő most már tisztában van azzal, hogy mit érez, és ezen most már nem tud változtatni. Ilyen is előfordulhat. Na és akkor megnézzük az özvegy férfit, hogy erről mit tudhatunk még meg. Mit tudhatunk még meg az ő
érdekes mód a bölcsességes gondolkodásában, tehát amikor ilyen nagyon elmélyülten gondolkodik, akkor oda betolakszik neki a találkozásra való vágyakozása is, ami viszont megzavarhatja őt a tiszta gondolkodásban, a fejét megzavarhatja, és ez újra és újra konfliktusba keveredik ezáltal magával. Úgyhogy hát igen, tehát hogyha ennyire vágyakozik, akkor nem csodálom, hogy megzavarja a fejét, hogyha minduntalan ott köt ki, hogy aj, de jó lenne vele lenni, vagy de jó lenne mellette lenni. És akkor a katonatisztre kérnék szépen. Itt azt gondolom, hogy ő a szerencsére bízza azt, hogy ez a köztetek lévő távolság hogyan alakul, úgyhogy így mindenképpen attól teszi függővé, hogy a sors az mit akar ebben az esetben. Tehát látszott, hogy egész eddig nagyon is cselekvő módon állt hozzá, itt megjelenik a bizonytalanság benne. És meg akkor még kérnék szépen a veszteségre is. Igen, itt megint a bizonytalanságot erősíti, tehát az, hogy milyen módon fog ez megnyilvánulni, mármint hogy a kettőtök között lévő távolság eltűnik, az majd az égiek segítenek, vagy majd adódik lehetőség. Szóval, hogy valami olyan, hogy itt már nem tudja bekalkulálni a konkrét cselekedeteket, hanem úgy van vele, hogy majd meglátjuk. Tehát idáig tart neki a cselekvésre való hajlandósága, de ez nagyon-nagyon nagy előlépés korábbiakhoz képest, úgyhogy én azt gondolom, hogy az, hogy ő már tettre kész, tenni hajlandó ezért a kapcsolatért, a kettőtök kapcsolatáért, az nagyon nagy dolog. Akkor megnézzük, hogy mire számíthat a következő néhány napban, egy hétben, ettől a személytől, ettől a szeretett személytől, tehát a néző mire számíthat a következő időszakban, ettől a személytől, hogyan alakul a kettejük kapcsolata. Hogyan alakul? Elképzelhető, hogy olyan nagyon erőssé válik ez a mélységes, mély érzelem benne, hogy ez képes lesz arra, hogy a benne lévő félelmeket azt felülmúlja, és akkor az a kétségeket, a bizonytalanságot is háttérbe szorítsa. De akkor itt a hamisságra is kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg erről a hamisságról. Azt gondolom, hogyha itt a hamisság, az például nem ezt a betegesnek minősítendő, vagy minősíthető szerelmet jelenti, hanem mondjuk egy másfajta függőséget, vagy hát egy függőséghez hasonló szerelmet jelenti, hanem akár másfajta függőséget is, akkor azt mutatják a lapok, hogy neki sorszerűen egy új minőségben kellene ezt az érzést megtapasztalni, tehát például
hogy ez a függőség jelleg, ez eltűnjön, hanem hogy olyan nagyon mély és nagyon tiszta legyen. Tehát egy újszerű megközelítésre volna szüksége, és lehet, hogy azért megy ezen keresztül. És itt most az jut eszembe, amikor az ikerlángoknak van ez a feladata például, nem csak ez, de ez a nagy átalakulási feladat. És ezért van ez a elképesztően mély szeretet, elképesztően mély vágyakozás a másik személy iránt, mert egyik a másikat nem tudja rávenni, hogy megváltozzon, arra csak ő saját maga, mindenki csak saját maga képes. Viszont, ha benne olyan nagyon erős a vágy, a szerelem, a szeretet a másik iránt, akkor ő hajlandó önként megváltoztatni a korábbi nézeteit. És nem könnyen, de hajlandó. És itt ezt mutatják ezek a lapok, hogy neki ez úgymond életfeladata, hogy a korábbi hozzáállását az érzésekhez, azokat úgy változtassa meg, hogy abból egy teljesen új személy jöjjön elő. És itt egyeseknél erre lesz lehetőség, azt hiszem, ez látszik itt, és akkor megnézzük a tolvajt. Hát bizony itt az mutatkozik meg, amit az előbb mondtam, hogy itt a hiány, tehát annak a hiánya, hogy ő jól érezze magát, hogy ő komfortosnak, hogy kellemesnek élje meg az életét, az pillanatnyilag nincs meg, és itt a félelmeknek az elmúlása az tulajdonképpen magával vonzatja azt is, hogy ez a hiányérzet is eltűnhet. A féltékenységre kérnék még. Féltékenységre kérek még. Hát igen, az, hogy itt egy másik verzió jön be, ami eddig még nem nagyon volt, tehát hogy azon gondolkodik, hogy hogyan tudna, vagy a félelmei arra viszik, hogy egy találkozást hogyan tudna ő összehozni veled. Úgyhogy közben a jelenlegi körülményei azt állandóan arra figyelemmel van, de mint láttuk, hogy azért az is ő neki nagyon meghatározó. Még akkor a bíróra is kérek, hogy mit tudhatunk meg itt a bíróval kapcsolatosan. Hát igen, az azt jelenti, amit mondtam, hogy kezdi maga mögött hagyni a félelmeit, és ettől kezdi úgy érezni, hogy ez neki olyan magabiztosságot ad, amit ilyen ajándékként vagy értékként érzékel, hogy ez a magabiztosság, amit abban az arányban, ahogy múlik el a félelme, ahogy átgondolja, logikusan átgondolja a dolgait, és akkor így megérti azt, hogy ha ezt csinálom, akkor úgy lesz, és akkor minél inkább múlik el ez a félelem benne, minél inkább látja a logikusnak a következő lépéseket, annál kevésbé fog félni, és annál jobban értékeli mindazt, ami utána jön. Úgyhogy így a következő időszakban az látszik, hogy neki olyan átalakuláson kell átmennie, amit muszáj megtörténnie, mert ez benne van az élet feladatában, ez nem könnyű megélnie, viszont a legfőbb ösztönzője ennek a nagy átalakulásnak ez a mélységesen mély szeretet, amit veled kapcsolatban érez, és hát ez nagyon-nagyon jó, és remélem, hogy ez nagyon sok mindenkivel rezonál, és nagyon sok mindenkit érint, mert ennek igazán szép lehet a vége, majd kiderül egyszer. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és megnéztétek. Ha
sajátotokat szeretnétek, mert nem vagytok biztosak abban, hogy ez most titeket tényleg érint, vagy hogyan érint benneteket, akkor a leírásban ott van az elérhetőségem, ott tudtok keresni. Megírhatjátok kommentbe is azt, hogy mit gondoltok erről, vagy általában véve a kapcsolatotokról, vagy arról, hogy hogyan alakulnak. Azt is köszönöm, elolvasgatom őket mindig, és ha tetszik meg, a lájkot és feliratkozást is köszönöm, és egyébként pedig minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!